Az autizmusról szóló első fejezet részeit 2023-ban vettem fel, és 2024 márciusában lett publikálva. Megmondom őszintén, akkor nagyon-nagyon nehéz volt erről beszélni, és nagyon magam alatt voltam még, ezért volt így szükség, hogy beszéljek erről, de készítettem egy kontrát is, úgyhogy nézzétek meg a többi videót. Amikor megszületik egy gyerek, tele van minden anya vágyakkal, álmokkal, elképzelésekkel, hogy milyen lesz a gyereke, és talán még hajlamosak vagyunk egy kicsit a jövőjét is elképzelni. Ez velem sem volt másképp, és azt képzeltem, hogy nagyon-nagyon különleges gyerekem lesz. A mai napig vannak terveink, vágyaink, és hát a lehetőségekhez mérten próbáljuk kihozni a maximumot. Eltelt még egy karácsony, aztán még egy. És hát rájöttem, hogy nem tudom meddig, de ez az álmom egyelőre nem fog valóra válni. A következő évben valóra vált az az álmom, hogy verset mondjon, hiszen az óvodai ballagásra gyönyörűen megtanult egy hosszú verset, amit mikrofonba és közönség előtt elő is adott. Azt érzed, hogy senki nem szívesen vigyáz a gyerekedre, mert nem egy könnyű eset, ez duplán rátesz arra, hogy az anyát vagy a szülőket megviselje. Nincsenek már ilyen kétségek, mert nem kérünk meg senkit, hogy vigyázzon rá elsősorban, de hogyha mégis így lenne, tudom, hogy nem lenne nehéz vele, mert nagyon alkalmazkodó idegenekkel, nagyon szabálykövető és tisztelettudó. Azt mondom, hogy senki ne féltse az én lelkemet. Tehát egy ilyen helyzetben nem az van, hogy nem bántjuk a szülőt. Tehát itt nem az van, hogy bocs, ronda a hajad, és megsértettelek, ne haragudj. Tehát itt a gyerek jövőjéről van szó. Az én lelkem nagyon edzett. Rengetegszer meg volt tépázva, ezért úgy gondolom, hogy elég edzett. Nyilván vannak olyan napjaim, amikor teljesen félrevonulok, és hát akár sírok is. Most komolyan fel kell mutatnom az autista kártyáját? Az AUS kártyáját? Tehát nagyon nehéz. Tehát az ember nem reklámozza meg, nem teszünk ki a homlokunkra egy címkét, és örülünk neki, hogyha éppen nincs az a nagy hiszti, és az emberek így néznek, akkor miért kürtöljük szét, hogy hopsz, egy kicsit másak vagyunk, meg hasonló. Már kapásból felmutatom az AUS kártyát, ha olyan a szitu, és már nem vitatkozom. Továbbra sem írjuk a homlokunkra, hogy milyenek vagyunk, de nem esik már nehezemre, hogy erről beszéljek, sőt, szeretném sok emberrel megismertetni, hogy mi az autizmus. Sokáig forgott a fejemben az, hogy vajon mit gondolnak most rólam. A gyerekemmel kapcsolatosan már nem érdekel, hogy mit gondolnak rólam, van magyarázat a viselkedésére, tehát teljesen sikerült ezt a részét így átértékelnem magamban tulajdonképpen. Engem nagyon érdekel egyébként, hogy milyen az ők világuk, hogy valahogy egészen más, mint a miénk, vagy az átlag emberé. Azóta is érdekel az ők és világuk, és rengeteg előadást nézek, és tanfolyamokra járok, és próbálok minél többet megtudni erről, viszont nagyon nehéz, és amikor azt hiszem, hogy elfogadtam, és most már teljesen könnyű erről beszélni, rá kell ébrednem, hogy sajnos ez nem így van.